Sziasztok! A mai videóban egy hallal készültem, méghozzá a lazaccal. Rengetegen kérdeztétek ugyanis, hogy hogyan kell elbánni az ilyen bőrös lazacfilével. Hát ez nagyon egyszerű, úgyhogy meg fogom nektek mutatni. Van itt fokhagyma, citrom, fehérrépa, illetve hát ez a sárgarépa és a fehérrépának a keveréke, szóval egy kis zöldség. Van itt egy kis chili, illetve mustár és hamburger szósz. Igen, hamburger szósz, de erről majd később nem hamburger fogok készíteni, hanem a lazacot fogom megsütni. Az egyik részében serpenyőben, a másik felében pedig sütőben. Na tehát, miután megvettétek a lazacfilét, nagyon fontos, hogy le kell itatni róla a fölösleges nedvességet, így. Egy ilyen technikával. Ja. Második, ha megfordítjuk, akkor a bőrös feléről is le kell itatni a nedvességet, ugyanezzel a technikával, így. Ez nagyon fontos dolog ahhoz, hogy meg tudjuk sütni úgy, hogy utána lejöjjön a bőre. Én most hosszában ketté vágom ezt a filét, és akkor mondjuk ezt a sütőben, ezt pedig a serpenyőben fogom elkészíteni. Mind a két fajta készítési módnál az a lényeg, hogy sütés előtt szórjuk meg sóval, és a sót egy kicsit nyomkodjuk bele, így, és hagyjuk így állni pár percig. A sütőben sült lazacfilénél viszont be fogom irdalni, ami azt jelenti, hogy húzok bele ilyen kis mélyedéseket. Nem vágom át teljesen, csak nézzétek meg, körülbelül egy ilyen fél centi vastag nyílást húzok bele, körülbelül fél centi vastag, vagy fél centi távolságra egymástól. Ettől lesz a lazac közepe is nagyon gyorsan elkészülő, vagy átsülő, mert hogy be tud hatolni a meleg levegő. Viszont ezekbe a résekbe fokhagyma szeleteket fogok vágni. Méghozzá ilyen nagyobb fokhagymák szükségesek ehhez, és a lényeg, hogy hosszában vágjátok nem túl vékony szeletekre. Fogjátok a szeleteket, és egyesével fentről lefelé beleszúrjátok, vagy beleteszitek ezekbe a mélyedésekbe, így. Egy, és így megyünk tovább. 2, 3. Ezt addig csináljátok, amíg a teljes lazac meg nincsen fokhagymával tűzdelve. Miután a fokhagyma benne van, a halban jöhet a sütés. Sütőtepsi, egy sütőpapír, így, és most jön szintén egy lényeg. Nem szabad kiolajozni vagy kivajazni magát a tepsit, vagy éppen a papírt, hanem így, ahogy van, a lazacot rá kell tenni a bőrös felével lefelé, mivel még a lazac levét is leitattuk róla, biztos, hogy a bőr most rátapad erre a papírra. Egy felhevített 200 fokos sütőbe kell rakni, légkeveréses funkcióra és közepes rácsszintre, pontosan 10 percig. Az ízeket most nem az olívaolaj, hanem a vaj fogja adni, amit sütés előtt még rá kell raknunk. Pár dekáról van szó, de ez egy picit majd meg fog rajta barnulni, és egyszerűen olyan ízt ad a halnak, hogy nem kell már csak citromlevet nyomni rá, és készen van a fogás. Amíg a sütőben sül a hal, jöjjön a serpenyős verzió. Fölhevítünk először is egy serpenyőt, mindenfajta zsiradék nélkül. Ide készítjük ugye a halat, ide készítjük a félbevágott citromot, a vajat, itt most az ízesítést pedig még egy kis, nagyon gyengén csípős chilipehelyjel fogom fokozni. Először is letesszük a bőrével lefelé, mindenfajta zsíradék nélkül a serpenyő aljára. Amíg szépen ott sül, fogjuk és ízesítjük a halat. Teszünk rá egy kis csilit. Én most ehhez a fogáshoz a mustárt fogom használni, mégpedig azért, mert ha egy picit megpirul, ha jó minőségű mustár, már pedig ez az, akkor nagyon kellemes, vajas, citromos szószt lehet belőle készíteni, szinte másodpercek alatt. Egy jó nagy evőkanálnyi mennyiséget kell rányomni a lazacra. Nem lesz savanyú, nem kell megijedni. Csupán
nagyon egyenletesen egy kanál segítségével el kell oszlatni. Így. Ebből lesz ugyanis a mártás. Bármilyen hihetetlen. És nem fogja elrontani. Egyébként nagyon örülök, mert nagyon sokan írtátok, hogy már nektek is van nem csak hogy mustárd, de barbecue szósz, pizza szósz és ketchup is, aminek szívből nagyon örülök. Ugye azt mondtam, hogy megpirul a bőr, szinte el kell égetni ahhoz, hogy le tudjuk majd szedni. Na, eljött a pillanat. Hoppá! Ennyi volt. Tarám! Ilyenkor leállítjuk az energiát alatta, és a mustárt elkezdjük egy kicsit mozgatni a halon, és nézzétek meg, hogy ide-oda pofoszkodik, magától jön le a bőre. Nézzétek meg. Veszek egy kést, kicsit megmozgatom, ezt nézd. Nem kell csinálni vele semmit. Így, ahogy van, lejön. Na tessék, volt halpucolás, haltisztítás? Nem. Viszont most sem fogom ezt kidobni, hanem ide leteszem mellé, és még erről az oldalról is megsütöm. Ugyanis, ha jó ropogós, el is lehet fogyasztani. Mivel most már ugye lezártam a lángot a lazac alatt, rákenem a vajat. Így a tetejére, hagy olvadjon el, és a kis résekbe hagy menjen be. A lazac egyébként igen zsíros hal, bármilyen hihetetlen, és ezért, mivel belőle is rengeteg zsíradék fog kijönni, nagyon finom mártást lehet készíteni, ahogy az előbb mondtam. Ilyenkor érdemes még mellé vágni egy kis zöldséget. Hogy mi ez? Kérdezitek, ugye? Nem fehérrépa, nem sárgarépa, ez egy sárgarépa, ami fehérrépának látszik. Na, mit szóltok? Ilyen nagyon vékony szeletekre fölvágjátok szépen, és mehet hozzá majd a szószba. Közben látjátok, hogy szépen gyengéden elkezdett barnulni a vaj, ugyanis hát a serpenyő igen forró volt, de nagyon fontos, hogy lezárjátok a lángot alatta. Így. Most mellé teszem a zöldségeket, illetve hát a répát. Sárga répa is mondom jó hozzá, fehér répa is jó hozzá. Most már megpirult ez a bőre, úgyhogy kirakom ide. Így. Egy kicsit széthúzom a répát. Na most fogom, megint alágyújtok. Azért csak most, hogy ne tudjon megégni a vaj. Hopp, mindjárt el is készül a sütőben lévő lazac májjelzet. Bekészítjük a 2 darab citromot, illetve a fedőt. És amikor már látjuk, hogy így a széle nagyon jól sistereg, akkor az azt jelenti, hogy felrehevült a serpenyő, és jöhet rá a citromlé. Fedőt gyorsan rá, megmozgat, és hagyj párolódjon. Na, ennyi volt a legnehezebb része. Íme akkor itt van a sütős verzió, itt van íme a serpenyős verzió. Hát hány fajta verziót készítsetek nektek? Na, miután megpárolódott ebben a csilis, citromos, mustáros szószban, akkor már könnyen eltörik, úgyhogy egy olyan eszközt használjatok, amivel könnyen meg tudjátok fordítani. Így. Látjátok, rá is van égve a mustár. Ilyenkor még jön hozzá egy kis vaj a tetejére. És ezzel el is készült. Hát ő is elkészült. Veszem mindjárt ide a deszkára, kicsusszantom. Így. Hát ezt sem kell hozzáfűzni semmit. Nézzétek meg, tehát 10 perc alatt 200 fokon, ide lebontok egyet, így fog kinézni a hal. Puha, szaftos. Nézzétek meg. Nem nyers, ez már hőkezelt, csupán annyira sok benne a nedvesség, hogy ez biztos, hogy mindenki számára nagyon ízletes és nagyon jó fogás lesz, mert hogy nem szárad ki a hal. A lazac, annak ellenére, hogy zsíros hal, nagyon könnyű kiszárítani, hasonlóan, mint a csirkemell. Ha ezt a két fajta módszer közül választatok, és így készítitek majd el, nem fog kiszáradni. Kihúzom ide, ezt ide teszem tányérba alulra, egy kis zöldségágy. Ebbe a lazacba egyébként, vagy ebbe a két fajtában még az a jó,
hogy egyébként hidegen és melegen is kitűnő, mert nincsen annyira átsütve, nincsen annyira hőkezelve. Sőt, ha vártok vele még egy olyan 10-15 percet, kellemesen nem lesz már forró, hanem inkább langyos lesz, úgy még finomabb. Megvágom nektek. Nézzétek meg. Ugyanaz a helyzet, felfordítom, hogy mennyire szaftos. Ezt nézzétek, mennyire ízletes, mennyire lédús, és ettől lesz élvezetes egy hal. Na, ez biztos, hogy nem fogjátok azt mondani erre, hogy rossz. És még nem fejeztem be. Hát most jön a lényeg, a szósz. Mindenki a hollandi mártással jön, de hát ahhoz kell tejszín, kell vaj, tej, tojássárga, kész, vagyon a mártás. Viszont, ha jó mártást akartok, mutatom rá az ötletemet. Közben itt a tárolásra is próbálok mutatni egy kis ötletet, tehát nézd még. Félbevágom, megfordítom, elvágtam majd a deszkát is, és ilyenkor róla is nézzétek, hogy ilyen könnyedén lejön a bőr. Bár ez meg van párolódva egy kicsit, de nézd meg, le tudod fejteni, és nagyon könnyen le fog jönni. Így. Piff. Jó? Ennyi. Na, de nem erre akartam kitérni, hanem a szószra. Tehát ezt most fogom, és így ahogy van, ide helyezem. Így. És most jön rá bármilyen hihetetlen a hamburger szósz. Ebbe a szószba ugyanis van egy kis, vagy nem tudom mi van pontosan, de hogy van benne egy kis uborka, egy kis fehérbors. Az biztos, mert ilyen darabos, nézzétek meg, egy kis hagyma is található benne, és ezáltal lesz nagyszerű ízvilága. Ha ezt ráöntitek a halra, olyan, mintha mondjuk egy ilyen hollandi mártással vonnátok be. Ha benne áll egy picit a hal, eszméletlen jó íze lesz, igazából nem csináltatok semmit. Jó? Na, mutatok még egy trükköt, tele vagyok ma trükkel. Ide vágom, vagy fölvágom nektek itt ezt a halat ilyen nagyobb darabokra, és így teszem majd be. 1 és 2, így. És akkor a bőrrel, hogy mit lehet csinálni, megfordítjátok. Ilyen kemény lett, én még ilyenkor szoktam rászólni egy kis sót, és akkor elvágom. És ezt is szépen beletűzöm. Így. És így. Azt meg a gyerekek is imádják. Ami még maradt, ez a kis zöldség, azt teszem ide a tetejére. Így. Vadító az ízvilág és a színvilág és az illatvilág is. Minden itt világok vannak. Jó, na hát kétfajta verzió a lazac elkészítésére. Egyszerű, gyors, szaftos, és szerintem mindenkinek bejön. Érdemes felfedezni, kipróbálni a hamburger szószt, a Yes-félét, úgyhogy nekem már van a hűtőmben, remélem nektek is yes.